Sziasztok! A mai epizódban folytatom a magyar hifi manufaktúrákat bemutató sorozatomat nem mással, mint a TMP Audio-val. A céget jó pár évvel ezelőtt Gál Tamás a.k.a. Tompi alapította, aki maga is elektronikával és tervezéssel foglalkozik több mint 30 éve. A cég neve egyébként Tamás becenevéből született meg a magánhangzók elhagyásával. Kétség sem fér hozzá, hogy a TMP Audio név sokkal menőbb, mint a Tompi Audio, na és persze több komolyságot is sugall. Ma alapvetően az ENT termékvonalat fogjuk górcső alá venni, de egy rövid kitérőt teszünk a debreceni vállalkozás távlati tervei felé is, mert szerintem az a termék is minden kétséget kizáróan slágergyanúsnak ígérkezik. Nos hát akkor kezdjük is el! Mielőtt folytatnánk a mai témát, engedjétek meg, hogy felhívjam a figyelmeteket arra, hogy ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni a csatornámon, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Cafén. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A videóhoz kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. December végén a Patreon támogatóim között ki fogok sorsolni két Wilson One Bluetooth hangszórót, egy JBL Vive Buds TWS fülest, illetve egy kiváló lengyel jazz CD-t, ezzel megköszönve az eddigi támogatásotokat. Ezek egyébként még a varsói hifi showról vannak, amolyan korrupciós ajándékok voltak az újságírók számára, engem meg hát ezek szerint annak néztek. Az ENT család alapvetően egy erősítőből, egy DAC-ból és két fonó előerősítőből épül fel. Nálam az erősítő és a DAC járt, amelyeket Tamás jó vagy még jobb minőségű alkatrészekből is képes nektek megépíteni, valamint dedikált külső tápegységet is kérhettek hozzájuk. A beépített tápegységgel az ANT erősítőből kivehető teljesítmény 9 Watt csatornánként, amely külső tápegységgel 15 Wattra emelkedik. Emellett a cég egyedi kéréseket is ki tud szolgálni, azaz ha például egy nagyon nehezen hajtható fejhallgatót szeretnétek az ANT erősítőjével megküldeni, akkor természetesen Tamás akár úgy is át tudja nektek konfigurálni az ENT-et, hogy adott esetben mind a 9 vagy éppen 15 Watt a felhallgatótok rendelkezésére álljon. Persze ez egy nagyon extrém véglet, de ez is egy kiváló példája annak a rugalmasságnak, amely ezeket a kis manufaktúrákat jellemzi. Nálam egyébként az ENT full változata járt, tehát külső tápegységgel és a drágább Mundorf csatolókondenzátorokkal. Ennek a szettnek az ára olyan 560 000 forint, de ha egyben megrendelitek mind a három komponenst, akkor a teljes szett ára olyan 500 000 forint környékén megáll. Na de nézzük is meg, hogy konkrétan mit is ajánl nektek a TMP ENT családja. Már az unboxing élmény is nagyon elmésen meg lett tervezve, mert az ENT komponensek külön fadobozban érkeznek, és úgy kell őket kibontani, mintha egy igen értékes bort vásároltunk volna. Térjünk is rá az ENT erősítő külső dizájnjára. Én úgy gondolom, hogy egy műszerdoboz az egy műszerdoboz. A legtöbb budget hifi gyártó általában nem is igazán gondolja túl a készülékházak formáját. Persze nincs azzal gond, ha a pénz a belbecsbe megy bele, és nem a parasztvakításba, de ettől még egy-egy hifirek elég unalmas tud lenni mostanság. Én úgy gondolom, hogy Tamásnak ebből is sikerült a legtöbbet kihoznia. Az ENT előlapja lehet fekete szálhúzott fém, vagy a képeken látható keményfa is, de mindkét előlap egyedi sajátossága, hogy a közepén kapunk egy a cég logóját formázó üvegablakot, amely túlsó oldalán meleg, narancsszínű derengéssel feszítenek az eszközök fő attrakciójának számító elektroncsövek. Azon a szubjektív részletkérdésen persze
lehet vitatkozni, hogy az ENT egy szép tárgya vagy sem, de az biztos, hogy az előlapjának köszönhetően egyértelműen szeretne valamilyen lenni a sok egyen fekete doboz között. Aki közületek rendszeresen követi a csatornámat, az tudja, hogy mennyire semmilyenek a modern hifi cuccok, egy-két üdítő kivételtől eltekintve. A TMP termékek ilyen szempontból mindenképpen egyedi színfoltot képviselnek. Az ENT erősítő előlapján két kezelőszervet találhattok, a bal oldali a kibekapcsoló gomb, illetve egyben bemenetválasztó gomb is lehet. Ebből pedig az következik, hogy ha nem lenne elég az egy darab vonalbemenet, Tamás természetesen két vonalbemenettel is le tudja nektek gyártani ezt az erősítőt. A jobb oldali potméterrel nem meglepő módon a hangerőt tudjátok szabályozni. Az előlapon ezek mellett van még két fejhallgató kimenet is. Ezek közül a bal oldali az alacsony impedanciás, a jobb oldali pedig a nagy impedanciás fejhallgatókra van optimalizálva. A hátlapon a 4 multifunkciós hangsugárzó terminálon kívül találhattok még egy RCA vonalbemenetet, illetve egy DC tápbemenetet is, hiszen ez az erősítő, ahogy azt említettem, külső táppal rendelkezik. Természetesen az erősítő kérhető belső tápegységgel is, és ilyenkor egy szabvány IEC tápajzatot kapunk a DC bemenet helyett a hátlapra. Az a nagyszerű dolog a csöves erősítőkben, hogy relatíve kevés alkatrészből meg lehet őket építeni, ami mindig egy kívánatos dolog, ha azt szeretnénk, hogy az alkatrészek minél kevésbé befolyásolják az erősítő hangját. Nincs ez másként az ENT esetében sem. Tamás a lehető legegyszerűbb kapcsolást fejlesztette ki az ENT számára, így a termék úgy tud viszonylag megfizethető maradni, hogy a felhasznált alkatrészek minőségének szempontjából semmilyen kompromisszumot nem kell kötni. A bemeneti és kimeneti csatolókondenzátorok Mundorf gyártmányúak, a hangerőt pedig egy ELPS potenciométer segítségével állíthatjuk. Az elektroncsövek orosz katonai 6N16B dupla triódák, amelyeket Tamás kapcsolása meglehetősen konzervatív módon vezérel ki, így hosszú élettartamra számíthatunk. Bár a csövek fixen be vannak forrasztva a nyáklapba, de amennyiben cserére szorulnának, azt természetesen Tamás elvégzi nektek, bár erre még nem volt szükség az elmúlt 7 évben. A csövek előfeszültségének manuális utánállítására ennél az erősítőnél egyáltalán nincs szükség. Az ENT egyedi kapcsolástechnikát használ, amelyben nincs kimenő trafó. A maximálisan kivehető teljesítmény 2x9 vagy 15 watt, ami első hallásra nem tűnik soknak, de erre azért még később visszatérünk. A fejhallgató kimenet pontosan ugyanazt a kimenőjelet kapja meg, mint az erősítőre kötött hangsugárzók. Ha bármelyik előlapi ajzatba egy fejhallgatót csatlakoztattok, akkor ennek hatására egy relé kapcsolja át a jelet a hangsugárzó kimenetekről a fejhallgató kimenetekre, és egyúttal az elektroncsövek erősítését is leszabályozza. Egy átlag fejhallgatónak természetesen végzetesen sok lenne a 10 watt körüli teljesítmény. Ez persze egyben azt is jelenti, hogy ha kizárólag csak fejhallgató erősítőnek szeretnétek használni az ENT-et, akkor a csövek élettartama még tovább növelhető, hiszen még kisebb stressznek lesznek kitéve. Azt persze mondanom sem kell, hogy a fejhallgató erősítő üzemmód esetén mennyivel elegánsabb módja az alacsonyabb kimeneti jelszint előállítására a csövek erősítésének automatikus visszaszabályzása, mint egy külön fejhallgató erősítő áramkör, vagy egy passzív feszültségosztó használata. A TMP ENT erősítőt a Kinki Studio EX-M1 Plus erősítőmmel hasonlítottam össze. Forrásként a Gustard R26 DAC-omat használtam. A hangsugárzók természetesen a szokásos Fine Audio F502-eseim voltak. Amikor csak nagyjából 10 watt áll a rendelkezésre, akkor egy nagy érzékenységű hangsugárzó igen hasznos rendszerkomponens tud lenni. A 30 négyzetméteres nappalimban a hangfalakat olyan 3,5 méter távolságról hallgatva, a hangerő potit 12 órára állítva gyakorlatilag házi buli hangerőt lehet elérni az ENT-tel. De a hangerőszabályozót a 10 óra magasságába tekerve még mindig a komfortosság határát súrolja a hangerő nagysága. Ez is ékes bizonyítéka annak, hogy a hangsugárzótok hatékonysága legalább annyira fontos, mint a wattok száma, illetve hogy normális esetben néhány valódi watt
tökéletesen elég az élvezetes zenehallgatáshoz. Lehetőségem nyílt kipróbálni a másik végletet is egy Quadral Aurum Vulcan hangsugárzó képében, és igazából még azt is meg lehetett vele hajtani normál hangerővel, de forszírozva azért már érezni lehetett, hogy a kis hangja nem erre lett kitalálva. A Vulcan ugye 88 decibeles érzékenységgel és 4 ohm impedanciával rendelkezik, tehát ha hasonló hangsugárzód van, akkor azzal már csak erős kompromisszumokkal használható az ENT. Meglepően jól működött viszont az Acoustic Energy AE100 MK2-es polcsugárzóimmal, amelyeknek még a Vulcannál is kisebb az érzékenységük, csupán 87 decibel, de az impedanciájuk 6 ohm, így végül is, ha abban a bizonyos 30 négyzetméteres nappaliban 3,5 méterről hallgatjuk őket, akkor teljesen elfogadható hangerőt kapunk. Szóval összességében kijelenthető, hogy az ENT erősítője nem kedveli sem a túl alacsony impedanciát, sem a túl kicsi érzékenységet, de ebben a konklúzióban amúgy semmilyen meglepő vagy váratlan nincs. Tehát ha a hangsugárzótok érzékenysége 90 decibel felett van és minimum 6 ohmos impedanciával rendelkezik, akkor nincs az az élethelyzet, ahol az ENT csatornánkénti 9 vagy 15 wattja ne lenne elég, ha csak nem egy repülőgép hangárt szeretnétek zenével megtölteni. Na és akkor hogyan is teljesített az ENT a Kinki erősítőjéhez képest? Meglepően jól, sőt talán túlságosan is jól. A különbség a két erősítő között szerintem nem is minőségbeli, hanem stílusbeli. A Kinki olyan szépen, precízen elrendezeket minden zenészt a színpadon, amíg az ENT egy kicsit megnöveli a színpad mélységét, az énekes előrébb lép néhány lépéssel, és az egészet leönti ezzel a vastag, meleg elektroncsöves szósszal. Olyan élvezetes karaktert kölcsönöz a középtartománynak, hogy az első pár meghallgatás során az volt az érzésem, hogy a $3500 erősítőmnek most aztán rendesen kifújták az orrát. Persze aztán tovább hallgatva az ENT-et, azért rájön az ember, hogy az ENT elsősorban az érzelmekre hat, amíg a Kinki inkább a nyers, színezetlen részleteket preferálja. Mindenesetre azért egy kicsit megszeppentem, hogy az erősítőm töredékébe kerülő ENT ilyen jól tartja a lépést a nálánál sokszorosan többe kerülő cuccal szemben. Az ENT erősítőre én elsősorban olyan felhallgató erősítőként tekintek, amely köszönhetően a szabvány hangsugárzók kimeneteinek képes érzékeny hangdobozokat is meghajtani. Eleve azért kerestem meg Tamást, mert régóta vadászok egy elektroncsöves erősítőre a fejhallgatóimhoz, elsősorban a HiFiMan Edition XS fejesemhez. Az ENT elegáns könnyedséggel, kellő részletességgel és ugyanazzal a szerethető melegséggel rángatta meg a planár fülesem membránját, ahogyan azt korábban a Fine Audio F502-eseimmel tette. Semmi erőlködés, szimplán csak áramlik belőle a zene. Tényleg nem tudok semmi rosszat mondani róla, annyira élvezetesen működött együtt a HiFiMannel. Szerintem ez tökéletes párosítás, mert a HiFiMan gyorsaságát és agilisságát az ENT beburkolja ebbe a meleg, elektroncsöves hippi lazaságba, ami főleg akusztikus és vokális zenéknél nekem nagyon adja, de hallgattam vele elektrót is, és igazából, ha kell, azt is ügyesen megoldja, még akkor is, ha az talán már inkább a komfortzónája szélén van. Na de térjünk rá az ENT DAC-ra, amelynek a dizájnja és a méretei egy az egyben megegyeznek az erősítőjével. Az erőlapon található baloldali kapcsolóval magát az eszközt kapcsolhatjuk ki és be, a jobboldalival pedig a digitális bemenetek között választhatunk. A hátlapon ennek megfelelően kapunk egy USB-B bemenetet, valamint digitális optikai és koaxiális bemeneteket. Ezek mellett még van egy RCA vonalkimenetünk, na és egy DC tápcsatlakozónk is, mert a DAC is ugyanazzal a külső tápegységgel van hajtva, mint az erősítő. A DAC szíve a Philips TDA 1543-as IC, ami egy igazi őskövület, de igen nagy respektje van a Philips Multibit DAC chipek rajongóinak a körében. Én is csak egy ennél jobbat tudnék elképzelni, a TDA 1541-est, ami aztán végképp egy legenda. Ennek megfelelően nincs natív MQA, nincs natív DSD támogatás, sőt a nagy felbontást is elfelejthetjük, hiszen maximum 16 bit és 48 kHz az elérhető felbontás az ENT DAC-kel, és kizárólag csak PCM kódolású források támogatottak.
Ugyanakkor, ha egy olyan szofisztikált és nagy teljesítményű DSP-vel skálázzátok a nagy felbontású anyagokat kisebb felbontásra az Nth DAC számára, mint például a Roon, akkor úgy gondolom, hogy ez nem olyan nagy probléma, és a DAC általános minősége és egyedi karaktere bőven ellensúlyozza a BitPerfect lejátszás hiányát. A DAC dobozának igen nagy százalékát az elektroncsövek és egyéb analóg áramkörök alkatrészei teszik ki. Itt is csak minőségi Mundorf kondikat kapunk, legalábbis a DAC drágább változatában. Maga a digitális rész egy apró nyáklapon foglal helyet a DAC hátlapjánál. A TDA1543-as DAC chipben a túlmintavételezés és a digitális szűrés is ki van kapcsolva, valamint a DAC analóg oldalának természetesen a szerves részét képezik az elektroncsövek, és nem egy katód követő kapcsolásról van szó, hanem a csövek valódi munkát végeznek. Természetesen ez utóbbi megállapítás érvényes az előbbiekben bemutatott Nth erősítőre is. Az Nth DAC hangja annak, aki rá van fixálódva a Philips TDA DAC chipjeinek a hangjára, mindenképpen teli találat. Figyelembe véve az árát kb. A megfizethető áru SMS-el és topping DAC-okkal játszik egy ligában, és azokhoz képest az Nth DAC bizony nagyon más világ. Bár Tamás DAC-ja nem fukarkodik a részletekkel, de mégis inkább azt a tulajdonságát emelném ki, hogy szinte teljesen érzéketlen a felvételek minőségére, és soha nem csinál semmi olyat, amire az ember rossz értelemben felkapná a fejét, tehát az előbb említett kínai csodák analitikus megközelítésének a totális ellentéte. A TMP DAC szimplán csak zenét akar velünk közölni a lehető legélvezetesebb, legtermészetesebb módon. Persze egy olyan DAC mellett, mint a Gustard R26 azért nem képes labdába rúgni, hiszen a Gustard az Antnál több részlet kibontására képes úgy, hogy közben azért marad benne némi melegség, de hát a Gustard önmagában annyiba kerül, mint a teljes Ant rendszer, külső tápostól, DAC-ostól és erősítőstől, szóval nincs ebben semmi meglepő. Az viszont kétségtelen, hogy az Nth erősítője magasabb szintre képes skálázódni minőségben, mint amire az Nth DAC képes. Ez persze nem azt jelenti, hogy az Nth DAC nem szól jól, csak azt, hogy az Nth erősítő túl jól sikerült. A három hangjából már csak a tápegység maradt, itt igazából nincs is sok látnivaló. A doboz ebben a konfigurációban két torói transformátort rejt, a nagyobbik az Nth erősítőt, a kisebbik pedig az Nth DAC-ot és vagy az Nth fonót hajtja meg. A tápegység hátulján olyan 1 méter hosszú, fixen bekötött tápkábeleket kapunk, na meg egy IEC tápbemenetet. A rendszer bolondbiztos, tehát ha esetleg nem a megfelelő eszközre kötnénk az adott kivezetést, akkor sem történik baj, illetve az erősítő az alacsonyabb feszültség miatt nem fog valami jól szólni. Mivel ebben az esetben a tápegység és a komponensek is tartalmaznak puffer kondenzátorokat, ezért a külső tápegység használata mellett lényegesen nagyobb puffer kapacitás áll az eszközök rendelkezésére, mintha saját belső tápegységgel rendelkeznének. A tápegység méretei természetesen megegyeznek a többi Nth komponensével, az előlapjai ennek is ugyanabból a fából készült, és hála a magasságos égnek az állapotjelző LED narancssárga színű. És akkor következzen a bevezetőben beharangozott országos tévépremiér. Tamás nem csak egy doboz hangyát adott nekem kölcsön tesztelésre, hanem az új Quantic F50 nevű integrált erősítőjének a prototípusát is, amelyből egyébként első körben mindössze 50 darabot tervez Tamás legyártani. Az erősítő dizájnja tökéletesen rímel arra a formanyelvre, amelyet az Nth-ekkel kapcsolatban már ismertettem veletek, azzal a különbséggel, hogy az F50-es egy MIDI méretű komponens és csak beépített tápegységgel kapható. Cserében akár egy Astron is elfér, a teljesítménye 250 W, tehát bőven elég szinte bármilyen hangsugárzó meghajtására, és természetesen sok modern, kényelmi funkciót is képes nektek nyújtani. Az előlapon a baloldali kapcsolóval itt is a bemenetek között válthattok, mellette található egy 6,35 mm-es fejhallgató kimenet, amely az Nth-hez hasonlóan pazar módon meghajtotta a HiFiMan Edition X-es fejesemet, a jobb oldalon pedig egy motoros Alps hangerőpotit tekergethettek.
Az előbbiekből következik, hogy a ki- és bekapcsolás, valamint a hangerő szabályzás távirányítóval is működtethető, de sajnos a bemenet választáshoz fel kell kelnünk a kanapéról. A hátlapon találhatunk egy lemezjátszó bemenetet a földelő termináljával, tehát az F50 beépített fonó előerősítővel is fel van szerelve, mellette még két vonalbemenet is van, és végül egy fix vonal kimenet is helyet kapott, tehát végre van egy steampunk utóízű modern erősítőnk, amelyre rendesen rá lehet kötni egy magnódecket is, ha valaki néha napján felvételeket is készítene. Ezeken felül van egy pár hangsúlyázó terminálunk, egy szabvány IEC tápajzatunk és egy főkapcsolónk is. Ami ezen a Proton még nem látszódik, hogy az F50-ben lehet majd opcionálisan az ANT DAC-ban is megtalálható Philips konvertert kérni, illetve tervben van egy modern, nagyfelbontású DAC is Bluetooth vevővel. Természetesen majd a leendő vásárló dönti el, hogy a klasszikusra vagy a modernre megy rá. Én azt gondolom, hogy ha ezeket a funkciókat a Tamás sikeresen implementálja, akkor ez egy brutálisan erős cucc lesz, hiszen mindent is tudni fog, amire a mai világban szükség lehet, és most kapaszkodjatok meg, az induló ára a cuccnak olyan 300 000 forint lesz. Mégis mi a búbánatot lehet manapság ennyi pénzért kapni, amiben csövek parázslanak, benne van minden jóság, és tartja a lépést a nálánál sokkal drágább cuccokkal. Egyelőre nem nagyon szeretném az F50 hangját elemezgetni, mert ez még nem egy kész termék. Vannak is még gyermekbetegségei, és emiatt nem is lenne fair dolog, de a Kinki Studio erősítő mellett abszolút nem okozott különösebb hiányérzetet, ami elmebaj, azt figyelembe véve, hogy mennyi lesz az induló ára. Megmondom nektek őszintén, nekem ez egy instant get, én biztosan fogok egyet venni, mert annál a NAD cuccnál, ami most a fél asztalomat elfoglalja a dolgozószobámban, az F50 mindenképpen sokkal jobban szól, bármennyire is egy tiszteletre méltó és patináns gyártó számomra a NAD. Márpedig az F50 az ugyanebben a commerce hi-fi kategóriában versenyez, viszont a hangja egyáltalán nem nevezhető commerce-nek. Szóval Tamásnak ezúton is üzenem, hogy ha majd kész lesz a végtermék, akkor kérnék belőle egy példányt további tesztelésre, aztán meg valószínűleg egy bankszámlaszámot is, ahová utalni lehet. Engem ez a cucc megvet kilóra, és tudjátok, a csövek a pokolban is csövek. És én nagyon jó dolognak tartom, hogy valami megmagyarázhatatlan kötelességtudattól vezérelve Tamás egy zacskó chips áráért kínál nektek audiofil hangzást. Ennyi mára, ha szeretnétek megosztani a véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt megtehetitek a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm a figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.